Sziasztok, itt vagyunk a második részben. Ádám, kapcsolja izébe a kamerát? Nem kell. Akkor nem. Akkor azt majd máskor lesz Nehogy készíteni. elmozdulj, nehogy elmozdulj. Innen folytatjuk. Na, folytasd. Itt hagytuk abba, hogy második részt kezdünk. Igen, én gaga vagyok. Nagyon szép lesz. Úristen, dögölj meg, segítek! Segítettem! Meg is öltek el. Hely, remelektetem, mert nekem Egyből, volt eszem. amikor segítettem neki kinyírni, egyből belém ütöttek, és én megdögöltem. Na gyere ide vissza, Én ahol te voltál. nem elkötöm, mert nekem van eszem, nem mondjuk egyesen. Hol vagy? Gyere megint a híthoz. Itt vagy. Tudod, ahol voltunk, oda menjünk vissza. Itt igazából tényleg nem mondhatunk valamit. Voltunk, másszunk föl és menjünk vissza. Tudom, hogy miért ilyenek a skinek. Miért mindenki skin? Tudja valaki? Már rég Te most hol vagy? leestem. Ezek a bűnök. Az rossz dolog, ha leestél. Ez a hülye gyerek is leesett. De már olyan rég Minecraft-esz, mert annyi játékon van már, hogy nem nagyon Minecraft-ezek, de azért szoktam játszani. Tehát én arra vettem Látlak. Gyere, kövess, gyere. Siess. Itt van egy embőc. De Ádám, ugye nem megyünk a felfelé jövünk ide. Megint fel kell jönni. Hát de minek? És erre van az a nagyon jó búvóhely, vagy mi? Azért kell itt feljönni, mert itt. Erre a sorozatban mindig fel fogunk ide jönni, vagy mi? Nem, csak előbb egy helyet elfelejtettünk kipróbálni, oké. Térjük, hogy mivel veszem a kópiás. Gyere ide. Open Broadcaster Software. Oly szoki. Ah! Volt valaki fönt? Nem csak leestem. Ja. Persze, hogy voltak fenn. Nem, amúgy nem voltak fenn. Bakkeros, pont eltűnik a gyémánt. Gyémánt 350, ez az. Bakker, Ádám, ott vannak lent hárman is. Szia. Ja. Na. Várjál, itt sötétség van. De ott semmi sincsen. Egy blokk. Szóval, akkor én ezt találtam. Gyere át, gyorsan, gyere át. Látod, hogy én lezuhantam? Igen, láttam. Milyen volt? Elképesztő, mi? Aha. Ahogy lezuhantam. Jó mondtam? Irboing csapat. Ja. A Irboing csapat. Várj. A Irboing kötőjel csapat. Jó, várj. Visszamegyünk és levideózott, hogy leessünk. Már levideóztam. Csak várj. Ja, úgy viccesebb volt. Puskáznom kell. Azt nem lehet tépézni. Ennyi. Új, most már tudok egy jó bubó helyet. Azt mondtam, vedd lőni egy jó e-mail címet. Easy. Hát gyere, tudok egy jó bubó helyet. Oké, várj. Gyere, tudok egy jó bubó helyet. Várj. Szója, itt vagy a hídon.
Oké. Jó van, na gyere fel a hídra. Ja, itt vagy, gyere, erre nézd, erre kell jönni. Ó, menj vissza. Balhé van, éppen balhé van. Gyere gyorsan be, gyere. Gyere ide. Gyere ide be, ide. Ó, hogy... Épp fog nyerni. Hol vagy? Elökölt. Ó, 5-1-be. Elcsortam a pénzedet. Hát te rádám, hogy hallál meg. Arra visszaküldöm. Jaj, várjál. Mi az? Arra Ezt egyszer visszaküldöm. visszakapod. Gyere vissza. Mennyit? 501-be. Ezt így visszaküldtem. 600-at. 600-at kaptam tőled. Tudom, visszaadtam. Ja. Gyere vissza a hídba, még egy búvóhelyet tudok. Vagy gyere erre. Még ide. Ide. Bocs! Ide. Előtted volt mögötted volt az Encsa. Megölt? Megölt. Vagy volt remtél újra, jó van, itt húzottál el. Na várj, maradj itt. Gyere, kövess! Hol vagy? ASD, nem, álljál már meg! De hol vagy? Ja. Erre gyere! Hogy ne kérdezzétek, hogy miért ez a nevem. Gyere erre le! Ide bújj be! Ne kérdezz. Oda bújj be! Nem engedlek én már bele! Nem az a tervem. Bakker! Mi? Visszakapod. Ez nem én voltam, nem én öltelek. Ó, de hogy nem. Soha Nem, ilyen tűntél. csánytos volt. Jó van, gyere vissza, ölj meg! Gyere a hírre és ölj meg a B-utas. Ó, tudod mikor. Ja, gyere, add vissza. Inkább belezuhanok ebbe a szárba! Mizi, hagyjál békén, Mizó! Én a faszom $125, ilyen sok! Anyádat, kaptam egy horgászbot. Menjünk el horgászni! Ops! Azon nem rossz. Hol vagy? Gyere fel a hídra horgászni! Rédelve. Vagy, gyere! Zárva nem? Minek? Adom neked így is. De itt el tudják venni. Shift és jobb click. Hol vagy? A végre. Ne, de ASD, De hol vagy? gyere már erre. Mi jönnek a skinek? Vagy, add. Na! Aj, Isten. 113 dollár. 2653. Jó van, nézd, gyere. Bunyó.
Jaj, jaj, jaj. Én Add köztem. vissza $100. Add vissza $101. Várjál, visszaadom csak. Biztonságos. Hé, köcsög gyerek, ne ütöges, ne ütöges, ne ütöges. Tetszelek anyádat, adjál már, te De köcsög. várjál, nem is én öltelek meg. Hé, meg foglak ütni, geci. Megöltem. Azt a kurva! Hallod, $170 kaptam, de elveszítettem 210. Ezt az okadalmat. Nem már! Elmész, meg fog ölni! Mögötted egy embert! Tudom. Lázzad már le! És csak meg tudom, én oldani, Megölt akkor egy Dragon nevű hülye az gyerek. délt is lesz, ahol mindketten leszünk, majd Jágának nem pedig nekem miért nem, addig működött. Visszaküldted? De nem én öltem meg, hanem mikor majd visszajössz videóból, mikor bunyóztunk, akkor a végén odajött egy srác, és akkor én meg ő tüsszönt, és akkor úgy látszik, hogy ő ölt meg. Téged. Az meg hogy élte túl a láb alatt, geci? Na, gyere vissza, tudok még egy jobb időt. Jó. Gyere vissza! Üldökölj! Gyerek, köves! Köves! Ádám, állj meg! Igen? Arcod beettem. Hé! Nem ursáztál rám, még nem szabad! Gyere ide, errefele gyere, nézd! Várj, bebagoltam. Gyere, errefele nyugodt! Öld meg! Öld már meg! Paraszt zsidó! Megöllek, köcsög! Kordja van nálam. Adja! Menekülés! Elhúztál te is! De megmenekültem. Elhúztál! De meghaltál? Én igen, De én túléltem. olyan, akkor visszamegyek oda, maradj ott. Nagyon túlélted itt a spawnon! Aha, de azért nézd meg, akkor túléltem. Látod? Már megmaradtak a cuccaim. Pizza! Öld meg Ádámot! Megöltem Ádámot. Megvantam! Na jó. Direkt mondta, hogy öljük meg Ádámot, és előttük. Tudtam, hogy biztatok bennem. Igaz, hogy még nem ismertek, de... Mondjuk lehet, hogy de. Úgyhogy ez a második dolog, az anélkül, hogy éhes vagyok. Akkor megkapom, Hallod, gyere már ide vissza! Hát menekülök valakitől? Ahol voltunk! Várjunk csak. Gyere Megyek. ide, ez a sivatagszerű szar. Igen. Itt, gyere! El kéne mennünk innen. Hé, köcsög! Kiütött belé. Fuss vissza! Még van lehetőség, még van lehetőség! Ez az jól csináltál, hogy utána bíztatok bennem. Ja, most már nem ölök meg. Na, még nem, még itt vagy? Hé, gyere már ide, gyere ide. Bizalompróba. Bizalompróba, lelöklek. Nem lesz le. Bizalompróba, És már beleelészel előtt, én is beleelészel előtt. Megöltük egymást, nem? Nem. Foci mester megölt mindannyiunk. Mindkettő.
tönket. Gyere ide be, gyorsan, gyorsan. Hol vagy? Gyere arra a búvóhelyre, ahol voltunk. Bunyózni? Majd kérdeztek tőled valamit. Tőlem. Izgalomgyakorlat! Hát nézd meg a chatet, kérdeztek tőled. Ja, várj. Milyen olyan? Most úgy. Úgy lenne, hogy felrakjuk egyszerre. Úgy, hogy még fel sem raktuk az első Kövessél már, de asd! már Asd, itt vagy mellettem, asd! lesz. Itt várjál már. Arra verem A most. más Ajára. itt van. Na jó, menjünk. Gyere, Visszaírtam. követ. Várjál, Kövess. arany, megyek. Ott van, akkor futjál. Itt beafkolunk. Én állj már fejembe. És akkor a harmadik lesz második. Ide gyere gyorsan, gyorsan, gyere. Ide már. Ide állj be. Ne üsség, ne ütöttél meg. Nem tettelek meg, de reményültelek meg. Adj Az a ezer foci dollár. master. Adj ezer dollár. És a simán mester, nem master. Egy nagy suna vagy, itt egy nagy suna. De amúgy lesz Lego Fusions is. A master hero. Gyerek sem volt, beszélok. Isten lát egy búvóhelyet. Elvetted a pénzem. Csúrolni. Anyád. Hallod, eltűnt előlem a gyémánt. Ja, felvettem. Átütettem a gyémánt. Ja, felvettem. Hülyes, mi? Olykor olyan jó lenni, mert... Ahogy figyelj, Megölte a 1, 2, 3. 1, 2, 3. ugye, de most lehetnénk olyanok, mint a KD csapat, meg a VR. Nem kopálom. Adja már VR-ral. Mi az a tök jó? Szarjáték. Vagy szarizé. De olsó. Valóság vagy mi. Facebookra felvettem a ilyen riportokat, vagy így play-t, én lekameráztam és feltettem. Kurványát. Az ilyen gépre is való. A VR, igen, hát arról kapták a nevüket. A VR az egy ilyen virtuális valóságos A csatorna is, hogy át. A VR az egy ilyen virtuális valóságok. Játékok. Ter! Például Oculus Rift. És egy VR tudsz. Meg a Gear VR. Szerintem már nézzük, köszönjük kell, mert már veszik kezdetét. Mi veszi kezdetét? Mármint Nem jó a Miki. Egy új mi veszi kezdetét? egy új rész, mármint hogy nem Skype PvP rész lesz most, hanem tutoriál. Jó. Akkor ismételten csak ezért ha ó101 voltam, és itt van World Cup 1-2-3-4. Kövessetek továbbra is az Earbying csapat csatornájánál, akkor az. És akkor lesz még sok videó, sokféle. Sziasztok! És ezzel le is zárom. Bye bye!